A horgító olyán lakom én, az old vite füzes barcsán, az old remény. Ott van egy kis rómakocska, szépen oda vágyik vissza. A horgítok egy aljába, a fenyvesek illatába. Születtem is vágyom visszafelé. Üldöz a sós hívek hosszánál, üldöz a sós, mint természet, a vándor madár. Ó, de szépséges Margita, miért csalogat, miért hívsz vissza? Elézott a sors engemet, hazamenni, de nem lehet. Hazavágyva sírni tudok én. Ó, de szépséges Margita, miért csalogatsz, miért hívsz vissza? Elézott a sors engemet, hazamenni, de nem lehet. Csak hazavágyva sírni tudok én. Nem hagyták például, nem hagyták azt, hogy te muzsika állítani itt akarsz. Mindig kitaláltam. Olyan, hogy féljött és azt mondta, most meg kell állni azért, mert fel kell olvassunk egy oldalas politikai, tehát politikai félóró, politikai tájékoztató. Ezért kellett 500 lehet fizetni. Minden év elején. Minden év elején. Ugyebár meg is Pecséteket be is hallgattak. pecsételték éven. Igen, itt a igen. pecsétet. Nem biztosítottak semmit nekünk, tehát az Ez 501 csak azért volt, hogy zenélhessél. Össze kellett állítsunk minden év elején egy ilyen repertoár maximális repertoárt, amit ők apróbáltak. Az egész megyének a kultúrházaknak az igazgatója, az magánébe vette a listját és olvasta szélre az egészet, amelyikben olyan nevek voltak, hogy tehát határon túli magyarországi nevek, például Badacsony, vagy Egribor, 3+2-től voltak igen. számok, vagy 13+1 vagy ezektől voltak számok, ezeket abszolút Ezeket húztak ki. Még utána követelőztek, hogy hát ezt miért tudjuk belé? Ez mi az? Ez egy haza ellen való, ez egy... A legkisebb büntetés az 5000 lejtőkező. Igen. Utána ügyesen elvették a lapot, oda betették az írógépbe, utána 30 számot, még román Ja, igen, számot hozzákapcsoltak. rágépeltek, Hát drága gépig mert román 30%-a egy lakodalomnak román zene kellett volna Amire legyen. hallgatok- A hargitai fecskemadár, ez nagyon tiltott volt, erre rámentek nagyon, meg a Székely himnusz. meg a székely himnuszra, ezeket általában Volt is egy vicc a székely himnuszra, meg- hogy mondom. Zajló Bácsi Mustafa. kijön a kocsmából, és elkezd énekelni, hogy Igen. ki tudja merre vissza.